tudod, én mindig is nagyon érdeklődtem az olyan dolgok iránt, amik túl vannak a fizikai dolgokon, mondjuk így, és azokon a vagy azokért a dolgokért is, amik túl vannak az 5 érzékelésen, ugye az íz, lelés, a hallás, a látás, a tapintás, szóval mindig is tudtam, hogy van valami több, valami más, valami túl ezen, de azok a dolgok, vagy legalábbis amiket nekem mutattak be, miközben felnőttem, oké, Isten, vagy mondjuk egy vallás valamilyen formában, és aztán felnősz, és aztán csak ugye meglátod, hogy van rengetegféle vallás, és egy vallásnak van rengetegféle alfaja, és akkor azt mondod, hogy oké, ez nagyon érdekes, ez nagyon lineárisnak tűnik, de én mindig is azt gondoltam, hogy kell, hogy legyen ennél több, és ez nem szükség szerint valami olyan, amit nekem mondjuk meséltek az iskolában, vagy az egyetemen, de amikor ugye eldöntöttem, hogy a kiropraktőr iskolába mentem, és kiropraktőr orvos lettem, akkor az első dolog, amit megtanultunk, az az erő, ami a testet teremtette, az meg is tudja gyógyítani a testet, és ugye a tudatosságról beszéltek tulajdonképpen a testünkön belül, és azt mondta, hogy van egy ilyen velünk született intelligencia minden egyes emberi testben, emberi lényben, és ez automatikusan működik, de lehet, hogy részeit ennek a mi nézőpontjaink vezénylik, ugye a nézőpontjainkat pedig ugye az élettapasztalatunk, a traumáink, a drámáink, és ez az intelligencia mondjuk úgy, ami bennünk van, egy autopilota üzemmódban működik, és ezt néha megcsavarjuk, elnyomjuk, vagy az agyunkkal kontrollálni próbáljuk. Szóval elfelejtjük azt, hogy mi az a csoda, amik mi vagyunk, és elfelejtjük azt, hogy csak többek vagyunk, mint ez a fizikai repülő, ami ülünk tulajdonképpen. Szóval számomra ez egy folyamatos, folyamat, és nagyon sok különböző eszköz, nagyon sok különböző modalitás, nagyon sok különböző vallást kipróbáltam, nagyon sok minden. De az Access Consciousness módszerei eddig sokkal-sokkal több tisztánlátást adtak, mint amit bármely más módszer, amit korábban próbáltam felfedezni. Megérkeztem? Nem. Tudod, ez egy... A tudatossággal az a helyzet, hogy ez egyszerűen így lenyűgöz, tehát, hogy nagyon sok mindenre emlékeztet, nagyon sok körülménnyel szembesít az életben, és néha letaglóz az, hogy még mennyi munka áll előtted, de hogyha csak ez rólam lenne, akkor azt mondanám, hogy lehet, hogy könnyebb lenne, de ugye vannak emberek, akik körülvesznek minket, a gyerekeink, a családunk, a szerelmeink, a barátaink, és ők is hoznak választásokat körülöttünk, és az, hogy megengedésben legyünk azzal, hogy ők mit választanak, az nem a legegyszerűbb ezen a bolygón, tudod, ugye? Tehát, hogy... De ugye a tudatosság mindent magában foglal, és nem ítél meg semmit, szóval, hogy az emberek azt választják, hogy elpusztítják az életüket, hát igen, szóval ez egy nagyon ilyen letaglózó élmény, különösen szülőként. Szóval, de a múltban, mondjuk kb. Már 13 éve, mióta használom ezeket az eszközöket, hogy a dolgok, amik felbukkannak az életünkben, azok, amikre mindig is vártam, például, hogy gyönyörű emberekkel, mint például te is vagy, beszélgetéseket folytatni, akik szintén ti is a tudatosság útján lépkedtek, és például a világ másik végéről, például Magyarországon, és ez például az egyik álmom volt, hogy ilyen beszélgetéseken vegyek részt, és ez számomra ugye ez egy normális beszélgetés, de lehet, hogy a világ többi részének ez egy fura beszélgetés, de egyébként számomra nem fura, számomra ez egy ajándék, és én nagyon hálás vagyok, és mindezek a dolgok, amik felbukkannak ilyen varázslatként, és én nagyon hálás vagyok ezekért. Wow. Legalább 5 különböző irány van a világonban, amerre mehetünk, igen. Ez annyira fantasztikus, és tényleg én ezt nagyon imádom, például a te cégednél is.
Szóval emlékszem, amikor a tanfolyam után körbesétáltuk a Bleditavat, szóval tényleg nagyon emlékezetes volt számomra az, amit éreztem, hogy én bármi lehetek melletted, vagy amikor ott vagyok a te közeledben, szóval az a tér, ami te vagy, az fantasztikus. És lehet, hogy most ez furán hangozhat, hogyha valaki ezt először hallja, ez a tér, amit létezel, de tudnál egy kicsit erről beszélni, mert annyira fantasztikus volt az, ahogy te ezt leírtad, hogy nagyon sok probléma és szenvedés az itt teremtődik, és én azt gondolom, hogy ugye az elménk az egy hazugság, olyan, azt gondoljuk, hogy a barátunk, de amúgy nem. Szóval nagyon sok különböző modalitás van, amiről azt gondolom, hogy én is energetikailag ugye megtaláltam azt a dolgot, amit te is mondtál 12 évvel ezelőtt az Access-ben. Szóval tudnál egy kicsit erről beszélni, hogy mit jelent tényleg létezni az energiát? Tudod, ez valami olyasmi, amit egyébként hallottam az Access előtt is. Szóval köszönöm szépen először is az elismerést. Eddig. Okay. I think it's recording. It's good. You're good to go. It's recording. Feszük, igen, minden rendben van. Oké, szóval. Tudod, nem is tudom, hogy mit mondjak még erről, azon túl, hogy egy nagy részem így jött eleve a világra, és nem is értettem, szóval mindig megvolt ez a vágyam, amikor az emberekkel kapcsolódtam, a barátaim cukoltak is ezzel, és mindig azt mondták, hogy túl intenzív vagy, relaxálj. De én mindig úgy voltam, hogy kell, hogy legyen több, én mindig akartam többet kihozni abból, amikor időt töltöttem valakivel, és szóval amikor beleharapsz egy érett gyümölcsbe, és az összes ízt érzékeled, az édességét, és így láttam meg így láttam az életet, az élést is, ugye? Szóval, amikor mondjuk ugye elmegyek a tó körül egy sétára valakivel, akkor ez a dolog akartam lenni, hogy mint amikor beleharapsz ebbe az érett gyümölcsbe, én nem akartam ez a jelentéktelen valami lenni, és nem akartam csak ilyen csicseteket folytatni, ilyen jelentéktelen beszélgetéseket, és nem mondanám azt, hogy azt akartam, hogy jelentést hozzak, vagy hogy valami, tehát hogy nem akarok jelentőséget tenni rá, csak hogy én nem is tudom, hogy hogyan létezhetnék másképpen, tehát amikor más lényekkel interakcióra kerül a sor, akkor tényleg azt nem tudom, csak azt szeretném, hogy számítson, azt szeretném, hogy jelentőségteli legyen. Szeretném valahogy inspirálni azt a személyt, és inspirálva is lenni azáltal a személy által. És még egyszer, és ez nem egy ilyen tudatos gondolat volt, de én így láttam az életet, az élést. Le fogok némítani valakit. Oké. Okay. There we go. Hope it succeeds. Okay. És adok egy egyszerű példát, tudod, az egyik eszköz, amit tanulunk az Access Consciousness-ben, az, hogyha 10 másodperced lenne a további életedre, akkor mit választanál? És amikor én tényleg gyakran felteszem ezt a kérdést magamnak, akkor azt gondolom, hogy oké, mi van akkor, hogyha van ott velem egy másik személy is ebben a 10 másodpercben, ebben az utolsó 10 másodpercben? Légy szíves, le tudnátok magatokat némítani? Kérlek? Let me find the one who is talking in the background. Találjam meg azt az egyet, aki beszél a háttérben. No, I think it's good. Azt hiszem, most jók vagyunk? Oké, rendben. Bocsi. Szóval, és én nem is tudom, hogy most miért megyek le ezen a folyamon, de hogyha arra gondolok, hogy 10 másodpercen van az életem hátralevő részében, nem akarják ezt hallani? Valaki nem akarja hallani ezt a beszélgetést?
Ez annyira vicces, mert hogy így nézek mindenkit, és mindenki le van némítva elvileg, és ki az? Lehet, hogy az egy testetlen lény. Can you elaborate? Ó, belemeltünk ebbe mélyebben is? Ki tudja? Lehet, hogy itt nagyon-nagyon sok entitás van. Én is tényleg ezekre szeretem a figyelmemet helyezni. Minden lehetőség fontos, mert ugye a tudatosság mindent magában foglal, és nem ítél meg semmit. Szóval tényleg, hogyha csak 10 másodperced lenne, és van veled egy másik ember, akár egy idegen is, akkor én abban az utolsó 10 másodpercben tudod, hogy elköteleződnék ahhoz a másik emberhez. És én mindig így tekintek az életre, nagyon sok ember nagyon intenzív, még a férfi barátaim is azt mondták, hogy én túl intenzív vagyok, és lehet, hogy azt gondolták, hogy én homoszexuális vagyok, vagy valami, de és amikor szerelmi kapcsolatokban is voltam, amikor én interakcióba kerülök valakivel, akkor én tényleg az érett gyümölcs szeretnék lenni. Azt szeretnék, hogy ez számítson, és az nagyon intenzív lehet, és ez nagyon sok mindenki számára fura lehet. De az, hogy te felismerd ezt, és az átlag emberek ezt úgy néznék, hogy oké, mi két barát vagyunk, és Okay, hold on. I think now csak this is the time for me azt hiszem, hogy most itt az idő számomra, hogy most egy kicsit erőszakosabb legyek. Yeah, exactly. Okay. There we go. So everybody who is Szóval mindenki, aki guys, nincs lenémítva, most megakadályozzuk. A show-nak mennie kell tovább, oké? Szóval, bocsánat, Anthony, így folytasd csak, semmi gond. Szóval, amikor azt választom, hogy tényleg elköteleződöm az emberekkel, akkor tényleg próbálok teljesen önmagam lenni, falak és korlátok nélkül, és ez valami olyan, amilyen én mindig is voltam, tényleg mindig is ez a nyílt sebb voltam, mindig nyers voltam. Igen. És ez mindig is én voltam, szóval itt vagyunk most már megvannak ezek az eszközeim, amiket ugye az elmúlt 20 évben tanultam, én nagyon sok mindenen keresztül mentem, nagyon sok traumatikus dolgon is keresztül mentem az életemben, nagyon sok bántalmazás volt jelen az életemben, gyermekkoromban, szóval valahogy meg kellett találnom a saját utamat, egyedül, mondjuk a családon kívül, mert a családom, aki volt, hát olyanok voltak, amilyenek, de meg kellett találnom a többi embert az út során, akiknek az energiája hasonlított, és bármi ilyen módon is nem tudtam még ehhez hozzáférni, de aztán utána megtaláltam ezeket a dolgokat, és amikor az Access Consciousness felbukkant az életemben, és Gary Douglas az Access Consciousness alapítója, akkor ő tényleg beszélt erről, hogy tölts el valakivel egy napot, aki elismeri az egész lényedet, és például neki megvan ez a kapacitása, mert emiatt kezdtem el egy kicsit jobban elismerni magamat, és azt gondolom, hogy amikor te elismered, vagy téged elismernek, vagy te elismerted azt, hogy számodra is a te saját lényedből adott egy érzékelést az, hogy körülöttem, vagy velem töltöttél egy napot, és ez nagyon-nagyon különleges. Szóval még egyszer, hogyha te ezt észre tudod venni, vagy érzékelni valakiben, bármi, amit észreveszel a másikban, az azért van, mert az benned is megvan. Wow. Ez annyira jó, és nagyon szépen köszönöm, hogy ennyire sok mindent megemlítettél az Access Consciousness-ről, és az eszközökről is, mert ez is valami olyasmi, amit én is tapasztaltam. Azt gondolom, hogy nagyon sok ember van, magunkat is beleértve, akik keresik, nem is az, hogy keresnek valamit, de tudják azt, hogy amit érzékelnek,
az létezik. És például az eszközök, amiket említettél, az az egyik kedvenc eszközöm. Köszi, hogy ezt megosztottad velünk, de és az összes többi is. Mert tényleg energetikai lények vagyunk. Minden, amit tudunk érzékelni, még az érzékelés is energia, szóval az univerzum is energia. És amit én az Access-ben felfedeztem, az az, hogy ezek az eszközök hozzájárulnak az életedhez olyan módon, hogy el tudsz kezdeni kitágulni energetikailag, ami ugye például az egyik végkimeneteleként, például az én életemben, ez megadta nekem azt a lehetőséget, hogy egy mélyebb módon kapcsolódjak az univerzummal, az élettel. Mert azt gondolom, hogy mi mindannyian keresztül megyünk, tudod, fura fázisokon, vagy részein az életünknek, amikor az életünkben azt kérdezzük, hogy úristen, mi történik itt. De az egyik kedvenc mondatom az Access-ből az az, hogy hogyha semmim nem lenne, csak az eszközök, szóval hogyha választhatnék mondjuk, hogy mondjuk $1 billió, vagy az eszközök közül, akkor biztos, hogy az eszközökkel mennék, mert az eszközökkel szó szerint bármit meg tudok teremteni hosszú távon. Exactly. Igen, pontosan. Yeah. I say a lot too. Igen, és azt mondom, hogyha valaki adna $1 billió, hogy visszamenjek 15 évet, azt mondanám, hogy nem, semmiképpen, rohadtul nem mondanám neki, hogy megtarthatod. Igen, igen. Megtarthatod, tényleg azt mondanám neki. Yeah. Okay. Wow. What is your like? I was wondering about what is your kind of inspirációd, to explore hogy more, még többet felfedez. Like, I think in the last, azt gondolom, like, hogy mondjuk az elmúlt években nagyon sok like dolgot teremtettünk. Until now the life that we wanted to. That's egész eddig azt az életet teremtettük, amit igazán szerettünk volna, és én nagyon kíváncsi vagyok, és azt gondolom, hogy mások is, hogy ami engem inspirál túl még ezen az utazáson, ugye a tudatosságon túl, hogy mi vezényel téged, hogy még többet felfedez az anyagon túl. Nos, engem mindig is valami anyagon túli dolog vezényelt, szóval tényleg így jöttem ebbe az életbe, hogy biztos, hogy kell lennie még valami több anyagnak. Én imádom, hogy szép ruháim vannak, imádom, hogy szép az autóm, amivel így vezethetek, de én imádok itt lenni a természetben, és hogy van egy szép házam, de aztán valahogy itt úgy jutottam azon a nézőponton, hogy ahhoz, hogy sikeres gyógyító legyek, az pénz nélkül kell, hogy tegyem. De tudod, Gábor, én mindig is mindig megvolt ez az érzetem, hogy van valami túl ezen a valóságon, és túl azon, amit megmutatnak, vagy mondanak nekünk, és én mindig ki voltam éhezve az információra, és úgy is jöttem, ugye, ezzel az 5. elemmel, amit úgy hívunk, igen, ezzel a megmentő komplexussal, mert már egész gyerekkorom óta emlékszem, hogy az édesanyám szomorú volt, nyomta a traumadrámát, és én csak egyetlen dolgot szerettem volna csinálni, megmenteni őt, megölelni, és elvenni a fájdalmát, tudod mit? Szóval, hogy én így nőttem fel, tényleg mondtam, hogy nem leszek én egy professzionális atléta, de hogy mi leszek akkor? És én mindig egyetlen dologra gondoltam, hogy én csak segíteni szeretnék az embereknek. Szóval ez valami olyan volt, ami bennem volt, így születtem. Aztán ugye a kérdés az volt, hogy min keresztül, milyen metóduson keresztül, és ez volt az, ami teremtette ezt a kutakodást, és azt gondoltam először, hogy majd ez a kiropraktőrségen keresztül lesz, de az önmagában, és nem akarom megbántani ezzel a világon a kiropraktőröket, de én szerettem volna hozzájárulni az emberek életéhez, a sajátomhoz is, túl a fizikain.
És hogy úgy mondjam, tényleg a nagyon sok fizikai dolognak az oka az a mentális dolog, és minden mentális dolog, ami a fizikai dolgot teremti, az abból jön, hogy nem ismerjük el magunkat, mint ajándékként, nem ismerjük el a kapacitásainkat, a képességeinket, hogy minden nap felébredünk, és nem vagyunk izgatottak amiatt a munka miatt, amit csinálunk, vagy hogy hogyan teremtjük a pénzt. Szóval egyszerűen egy rossz kapcsolatban vagyunk, vagy egyáltalán nem ismerjük el azt a dolgot, hogy egyáltalán lehetünk egy szerető egységközösségben, és hogy nem kell egy 15-20-25 évig egy ilyen rossz kapcsolatban lennünk. Szóval azt gondolom, hogy az emberek többségének a mentális dolgai, amik fizikaiban testesülnek meg, az abból jön, hogy nem tudják, hogy más lehetőségük is van. De aztán ennek velem kell kezdődnie, szóval velem kellett kezdődni először. És nagyon érdekes volt, mert én annyira sok dolgot kipróbáltam, még a tradicionális terápiákat is. Én tényleg egy ilyen nyitott könyv voltam, én a pszichológusok meg a pszichiáterek álma voltam, tényleg én bementem, és szóval, hogy itt van az én összes csontvázam, kérlek segíts! És nagyszerű volt egy darabig, de utána annyira sok minden volt még benne, amihez nem tudtak hozzáférni, szóval úgy voltam vele, és aztán volt egy gurú, aztán utána jártam templomba, aztán volt minden, ott rángatoztam a földön, mindenféle ilyen érdekes tapasztalásaim voltak, de mégis az életem ugyanolyan volt, szóval nem tudom, aztán csak én mentem, és csak azt tudtam, hogy kell lennie valaminek, ami hozzá tud férni ezekhez a helyekhez, ahol blokkolva vagyok, ahol meg vagyok akadva, ahol beragadtam, amihez senki nem tudott eddig hozzáférni, ahová senki nem tudott eddig eljutni, és én voltam az a személy szó szerint, aki felásta mindent a tudattalamból. Változás nélkül, és egyébként ez még mindig folytatódik, ugyanakkor ezek az eszközök olyan dinamikusan kikulcsoltak dolgokat, amilyen semmilyen más modalitás nem volt képes. Szóval számomra, ahogy ez elkezdett megjelenni, azt szerettem volna odaadni a világnak, hogy ez az, amit szeretnék csinálni, hogy ez az, amire gondoltam, hogy lehetek majd kiropraktőrként, de most, most tényleg ez olyan helyekre visz, ahová semmelyik másik dolog nem volt képes ezelőtt, hogy hozzá tudsz járulni, megváltoztatni valaki életét, bárhol is nem működik az életük. Szóval ez nagyon szuper, és elég csúcs. És az eszközöknek az is a dolga, hogy úgy segítsenek, hogy nem kell megszerelnünk a dolgokat, nem kell megjavítanunk a dolgokat, hanem tényleg az másik ember kezébe van, mert tényleg én azt gondoltam, hogy az én felelősségem, hogy megjavítsam a dolgokat más emberek számára. És ez valami, ami még mindig dolgozom, amikor a gyerekeimről van szó, de aztán az emberekkel és a klienseimmel már nagyjából túljutottam ezen a nézőponton. Szóval az inspirációm az abból jön, hogy mit tett ez velem, személyes szinten, nem a külvilág felé, hanem belül. És az is, hogy nem is tudom elmagyarázni, amikor ezek az univerzumok kinyílnak a számodra, és meglátod, hogy mi lehetséges valójában, akkor azt mondod, hogy Úristen, de ez nem csak számomra van, ez mindannyiunk számára. És aztán azt mondom, hogy oké, ez az, amire mindig éber voltam, és ez nem egy dolog, hanem ezek az energetikai terek, ahol ez lehetséges mindannyiunk számára, hogy hozzáférjünk, és létezzük ezt. És ez túl van az 5 érzéken, ez túl van a fizikai bolygón, amiben élünk, és ez itt van, hogy teremtsünk egy más valóságot, hogyha válasszuk, szóval még egyszer az inspiráció az abból fakad, hogy számomra személyes szinten mi bukkant fel, amikor a vágyaimról van szó.
Wow. It's like going to a Szóval ez olyan, mint party, mikor elmész egy and it was partira, like the best party you've és ever azt érzed, had, hogy ez volt a and legjobb you just want parti, all amiben your friends valahol to come to. voltál, és azt szeretnéd, hogy minden But a lot of barátod times they don't eljöjjön, want to come inside. de néha ők nem You're like, szeretnének jönni. Oh, how come you don't want to come És to the party? hogy nem akartok jönni a You're partira? invited Hát too, ti is you meg know. vagytok hívva, tudjátok? No, Nem, no, nem, that's én nem, okay. köszi. That's fine. Én oké I'll vagyok, stand over én majd here. csak itt maradok és itt állok. You go Te ahead. csak menj, te csak menj. Yeah, but you know, I care Oké, de about hát you. én Don't you wanna törődöm come? veled, nem akarsz te is jönni? Nothing's gonna happen. Semmi sem fog történni, Other than you'll just have ahelyett, more of hogy, you. vagy azon kívül, hogy több leszel önmagadban. No, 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 Nem, nem, that's köszi, okay. nem, nem. And then I have to be an És allowance of that. ezzel is megengedésben kell lennünk. Even if Még it's my akkor own is, hogyha children. ezek a saját gyerekeim. That part's not easy. Hát az But a that's rész az another nem topic for another egyszerű, day. de az egy másik téma, egy másik alkalomra. Yeah, like, thank you for talking Köszönöm about this, szépen, because hogy this is really beszéltél one of erről, the, I would say the mert advantage azt of gondolom, hogy ez is consciousness az is egyik előnye a that you won't see the tudatosságnak, things hogy as you nem used úgy to, látod a because dolgokat, mint korábban, mert realize that rájössz arra, hogy the whole way how az egész we módja kind of annak, experience ahogy the world and megtapasztaljuk create a világot, és ahogy the world, teremtjük a like világot, our az lives, életünket, our a environment, környezetünket, our a money situation, pénz helyzetünket, a pénzügyi helyzetünket, az a nézőpontjainkon alapul, és ez tényleg valami olyan, amit képesek vagyunk megváltoztatni. És az egyik dolog, amiért én nagyon hálás vagyok az Accessnek, az az, hogy én tényleg képes voltam rá, és most is képes vagyok megváltoztatni tulajdonképpen mindent, amit hajlandó vagyok megváltoztatni. És ez nagyon érdekes volt először felfedezni azt, hogy tényleg 90%-a a dolgoknak az valami olyan, amit nem is tudok szavakba önteni. Igen, ez annyira jó. Yep. Just give me a double check Csak, that we still have like roughly 10 csak hadd minutes, right? ellenőrizzem le újra, ugye körülbelül egy 10 percünk van hátra. you are- Igen? Yeah, Igen, okay. igen. Okay, we're Még good. 10 Okay, percig jók vagyunk, cool, igen, cool, cool. szuper, oké. So if you could Hogyha? like regarding this Szóval topic, if ezzel you a could témával like kapcsolatban, share, like, hogyha anything, megosztatnál like what I bármit, still have I still have van two még nekem questions 2 kérdésem is, besides vagy that, nekem but is van még 2 kérdésem, if this de would be a hogyha totally most ez blank egy page, totálisan what would fehér, you üres put lap on lenne, it, or what akkor would you mit share with us? tennél rá, mit írnál rá, vagy mit osztanál meg velünk? Oh, that's so funny. Yeah. What would Ez I annyira share with you? vicces. The Mit biggest osztanék thing meg that, I say veletek? this a lot, Hát én ezt nagyon and, sokszor mondom, what I would like és people to szeretném, know hogyha is az that your emberek past tudnák doesn't have azt, to dictate hogy a your múltadnak future. nem kell, hogy Okay. diktálja a jövődet, And what if és mi van life akkor, every day hogyha az when you wake élet up minden could be egyes like a nap, blank canvas? amikor felébredsz, lehet Wow, okay. egy fekete vászon. Yeah. So if you had no Szóval, hogyha nem reference lennének points referenciapontjaid for your az life, életedhez, what would you akkor mit create teremtenél today? ma? So, Szóval nagyon sokszor, ugye vannak ezek a blokkok, hogy bármit csinálunk, bármennyire is próbáljuk, egyszerűen úgy tűnik, hogy nem tudunk valami más teremteni, valami más, tényleg valami nagyon más, mint a múltbéli dolgok, és az eszközöknek ez is az ajándéka, hogy van eszközünk arra, hogy az energetikai lenyomatokat a múltból, amik teremtődtek az univerzumban, szóval nem csak a konkrét memória, hanem egyszerűen az egész forgatókönyvét annak, amikor ezek a pillanatok voltak, és ezek az eszközök, és nem tudom, hogy írjam le, de hogy megvan azok a különös képességek, mert ez valami kvantum világban van, én csak érzékelni tudom azt, hogy ezek az eszközök, ugye, kikulcsolják a múltat, ami egy bizonyos jövőbéli lehetőséget teremtett, szóval utána tudsz egy másik irányba menni, ahol ott van ez az üres vászon, amire bármit festhetsz, ami lehetséges a számodra, amiről korábban nem is tudtad, hogy lehetséges a számodra. Wow. Ez annyira fantasztikus. What you just amit most megosztottál, exactly like az pontosan az,
amit én képes voltam megteremteni, mert én azt gondoltam, ahogy most látom a múltat, az, hogy ki tudjuk magunkat hozni a börtönből. Szóval akár sokszor képesek vagyunk bebörtönözni magunkat azzal, hogy hogyan tekintünk a múltunkra, de ahogy te említetted is, hogyha tényleg elkezdjük használni az eszközöket, és mélyebbre és mélyebbre és mélyebbre megyünk, és utána ráeszmélünk arra, hogy a múlt, ahogy te is mondtad, a múltadnak nem kell, hogy diktálja a jövődet, ez egy hatalmas mérföldkő volt az én életemben is, amikor erre rájöttem. És azóta, ahogy említettem is, te vagy a legnagyszerűbb, az egyik legnagyszerűbb Accessben, és ezt tényleg tiszta szívből mondom, és tényleg arra is kíváncsi lennék, hogyha bárki szeretne mélyebbre ásni, akár veled, vagy többet szeretne tudni rólad. Tudom, hogy van egy pár opció, hamarosan Magyarországra is jössz. Tudnál erről egy kicsit mesélni, hogyha bárki kíváncsi, mert én azt gondolom, hogy vannak most olyanok, akik hallgatnak és néznek minket, akik kíváncsiak arra, hogy mi lehet egy szuper következő lépés, hogyan mehetnek egy kicsit mélyebbre ezekben a témákban. Tudnál egy kicsit beszélni? Persze. Szóval van egy weboldalam, dranthonymatisse.com, ott megnézhetitek, és van ez a fantasztikus havi tagságom is, az univerzum mögötted áll, és ezt azért neveztem el így, mert még azelőtt, hogy az első Access Consciousness tanfolyamomra elmentem volna, azelőtt én az egész élettörténetemmel egy hosszú e-mailt küldtem Dane-nek, Dr. Dane Hírnek, és aztán ő felhívott, és mondtam, hogy Dr. Dane, ő a társteremtője az Access Consciousness-nek, és ő felhívott, és akkor még nem is voltam semmilyen Access Consciousness tanfolyamon, és csak így néztem, hogy miért hívta fel engem, és csak ő azt mondta, hogy csak azért, mert szerettem volna, hogy tudd, hogy az univerzum ott áll mögötte, és hallottam már ezt korábban, de amikor ő ezt mondta, akkor valami megváltozott, és utána elmentem az első bártanfolyamomra, szóval ezért teremtettem ezt a havi tagságot, $69, kétszer találkozunk egy hónapban, és ott, ahol szeretnéd feltenni a kérdéseidet, ez tulajdonképpen egy facilitálás. Szóval természetesen egy csoportos facilitálás, de néha csak egy vagy két ember tesz fel kérdést, és én akkor néha csak ugye eszközöket osztok, meg az Access Consciousness-ből, és hogy hogyan használd az eszközöket, és hogy hogyan használd olyan módon, hogy meg tudj változtatni bármit, ami nem működik az életedben. Szóval például ez is egy másik módja lehet, hogyha az emberek messzebbre szeretnének menni, és ugye jövök Budapestre november közepén, beszélgetés az entitásokkal tanfolyamot fogok tartani, és utána pedig szimfónia nyitánya, és utána lesz egy szimfónia lehetőségekért tanfolyam is, szóval ezek mind ilyen energetikai tanfolyamok, de hogy az entitás tanfolyamról beszéljünk, ez nem hókusz-pókusz egyáltalán, ezek nagyon pragmatikus eszközök, ahol meg tudod tanulni azt, hogy hogyan legyen könnyedséged azokkal a dolgokkal, amik túl vannak az 5 érzékszervünkön, mert néha ugye ez így nagyon lehengerlő lehet, és én nagyon izgatott vagyok, amikor egy ilyen tanfolyamot facilitálhatok, mert én mindig azt gondoltam, hogy ez másoknak való, én mindig is nyitott voltam erre, de aztán azt gondoltam, hogy nincs kapacitásom erre, de aztán megtanultam, hogy ez mindannyiunknak megvan. Mindannyian képesek vagyunk rá, hogy tudjuk, létezzük, érzékeljük és befogadjuk a nem látható világot. Lehet, hogy ők akár lények, szellemek, van tényleg már a tudomány is bebizonyított, hogy vannak más dimenziók, másik valóságok, és ezek hatással vannak ránk mentálisan és fizikálisan is. Szóval nem lenne érdekünk megtanulni
hogy hogyan tisztítsuk ezeket a dolgokat, hogyan kommunikáljunk velük, hogyan fogadjunk be tőlük, hogyan működjünk együtt velük, szóval a nap végén több könnyedségünk lenne a saját életünkben, és ezt csinálják az entitás eszközök, és ez nem arról van szó, hogy nyisd meg magad az ördögnek, vagy bármi, hanem hogy több könnyedséged legyen, és hogy ne érezd mindig úgy, hogy a dolgok áldozata vagy olyan dolgok áldozata, amiket nem látsz, és a szimfónia, az pedig tényleg egy nagyszerű összessége az energetikai forrásoknak, amik tényleg ezeken az energetikai korlátozásokon túljutatnak téged, és egyre inkább közelebb kerülhetsz önmagadhoz, és ez tényleg egy játszótér a lehetőségekhez, ahogy én látom, és nagyon bulis is. És egy olyan teret terem, hogy tényleg még jobban megismerheted önmagadat olyan módon, amit korábban még soha sehol nem tapasztaltál. And I must add és ezt hozzá kell adnom ehhez két dolgot is. Azt, hogy ugye az SOP, az a lehetőségek szimfóniája, az számomra az tényleg a legnagyszerűbb élmény, ami valaha volt, ugye tavaly Berlinben. Én ott leszek, és nagyon kíváncsi vagyok erre is. És én nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy megemlítetted ugye a beszélgetés az entitásokkal tanfolyamat is, mert én nem tudom, hogy ezt valahogy is megosztottam-e valakivel, de az egyik legnagyszerűbb üzleti tanács, amit valaha kaptam valakitől is, azt az entitásoktól kaptam, ez fantasztikus. Hát vigyázzatok, hogy ezt milyen körben mondod, mert lehet, hogy vannak, akik azt mondják, hogy ne hallgassatok rá, töröljétek őt, nem. Hát igen. Még én nem is tudom, szóval ez egy hatalmas téma. Szóval mivel lesz egy másik live-unk is, egy beszélgetésünk, én azt gondolom, én tényleg nagyon kíváncsi vagyok rátok és srácok, akik most néztek minket. Csak mondjátok el nekünk, akár a chatben, akár írhatok nekünk e-mailt. Dr. Dr. ugye a nevem, anthonymattisszel.com, és ugye ez mind angolul van, de megtalálhatok YouTube-on is, nagyon sok ingyenes dolog van ott, nagyon sok eszköz, amit megosztok, szóval, és hogyha tényleg kíváncsiak vagytok az egész entitás dologra, akkor küldhettek Gábornak kérdéseket, amikről szeretnétek, hogy beszéljünk a következő live-unkon, hogy mi tartana vissza attól, hogy eljöjjetek egy ilyen tanfolyamra. Igen, köszönöm szépen, hogy ezt mondod. Szóval minden kérdést nagyon szívesen fogadunk, azért is, mert mi imádjuk a kérdéseket, szóval ugye minél többet kérdezel, annál több éberséged lesz. Igen. Szóval én bátorítalak titeket arra, hogy mindig tegyetek fel kérdést, és hát tényleg, köszönöm szépen, hogy inspiráltál most. Azt hiszem, hogy én is egy kicsit mélyebben belemegyek most ebbe a témába, mert én azt nem mondom, hogy eddig a polcom volt, de nem volt rajta egy ilyen fő fókusz az életemben, még akkor sem, hogyha tényleg nagyon-nagyon hálás vagyok az entitásokért és az entitásoknak, fantasztikusak. Ez egy szuper módja lesz annak, hogy folytassuk ezt a beszélgetést, de még mielőtt mész, mert tudom, hogy körülbelül 1 percünk van hátra, hogyha most megoszthatnál egy üzenetet az utazáshoz, az mi lenne? Úristen, amit így elvihetnénk magunkkal. Nos, még egyszer, ha visszamennék oda, hogyha 10 másodperced lenne hátra az életedből, akkor mit választanál, és tényleg legyetek jelen ezzel a kérdéssel. Hogyha csak 10 másodperced lenne, amíg még élsz, akkor mit választanál? Aggódnál a múltadon? Vagy minden döntésedet a múltra alapozva hoznád? Vagy aggódnál és paranoiás lennél a jövő miatt? Hogy mi jön? Vagy tényleg jelen lennél a mosttal? Mert
minden választás, amit a mostban hozol, azt teremti majd a jövődet. De hogyha egyszerűen ezeket a választásokat a mostban, a múltra alapozva hozod, akkor a jövőd nagyon hasonlóan fog kinézni ahhoz, mint ami az elmúlt 5-10-25 évben volt. Szóval visszahoznám ezt az eszközt, mert ez megengedi az embereknek, hogy jelen legyenek azzal, hogy mit szeretnének teremteni, hogy tovább menjenek, vagy hogy teremtsék az életüket. Úristen, a testem csak megváltozott ettől a hívástól. Ez az üzenet, wow. Anthony, szóval mi nagyon-nagyon hálásak vagyunk, érted? Köszönöm szépen, hogy eljöttél beszélgetni velem, velünk. Tényleg nagyon-nagyon várom, hogy folytassuk ezt veled. Én is. És hogyha bármi kérdésetek van, és csak magyarul tudtok, akkor Rékához is fordulhattok, vagy hozzám is. Várjuk a kérdéseiteket szeretettel. Vagy tegyetek velük kérdést válaszként akár. Szóval, Anthony, még egyszer nagyon-nagyon-nagyon köszönjük. Köszönöm szépen az idődet, én nagyon élveztem. Köszönöm szépen. És mi más lehetséges most?